A Xiaomi Smart Band széria az utóbbi években az alapdarab volt, hogyha aktivitásmérő karpercet keres valaki. Ebből adják el a legtöbbet, és a Smart Bandek mindig arról voltak híresek, hogy rengeteg funkciót és minőségi kialakítást adnak egy nagyon kellemes árcímkével. Most sincs ez másképp, ez itt a Xiaomi Smart Band 9, mindössze 20 000-es listárral, idén egy fényesebb kijelzővel, valamint hosszabb üzemidővel és pontosabb szenzorokkal. Érdekel? Én Renátó vagyok, a videóban pedig bemutatom, hogy milyen a Smart Band 9. Kezdjünk! A kicsomagolással kezdem. A dobozban van egy kis kezelési útmutató, egy kétpines mágneses töltőkábel USB-A véggel, valamint maga az óra, ami most hozzám ebben az ezüst színben érkezett, szürke szilikon szíjjal, illetve kaptam még hozzá plusz szíjakat is, amiket majd megmutatok. A külső az nagyon hasonló a Band 8-hoz képest, annyi, hogy tavaly fényes, most pedig matt felületet kapott a háza, anyagát tekintve pedig alumínium. Sok mindent nem lehet róla elmondani, minőségi hatást kelt, könnyű is és tökéletesen össze van rakva, valamint van 5 ATM vízállósága is, tehát az úszás sem probléma vele. A design az egy tipikus karperec. A design egyébként variálható, színek tekintetében van 5 féle, illetve van egy csomóféle pluszban kapható szíj, és nem csak sportos szilikon stílusok vannak, hanem például van textil, vagy bőrhatású, vagy elegáns fémlánc is, sőt, lehet hozzá venni egy klipszes megoldást, amivel cipőre rögzíthető, hogy futás esetén több adatot tudjon gyűjteni. A szíj mágnesesen csatlakoztatható le, és pillanatok alatt fel tudod rakni a másikat, ezzel mindig tudod variálni a megjelenését. A szíjak egyébként szuperek, kiváló minőségűek, a gyári TPU szilikon szíj is kellemes tapintásra, valamint kényelmes vele a karperec viselése. Ami további személyre szabási lehetőség, az a számlapoknál keresendő. Rengeteg előre telepített számlap típus van a készüléken, a Mi Fitness appból pedig további számtalan variációt tölthető le. Több típus egyébként tovább is szerkeszthető, például komplikációk vagy színek tekintetében. Nézzük meg a kijelzőt, ami most egy elég nagy változás. A fényerő 600 nitről duplájára 1200 nitre emelkedett, ami remek érték és napsütésben is tényleg könnyen leolvasható bármikor, valamint van automatikus fényerő is, így az aktivitásmérő használata minden körülmény között gondtalan. A képfrissítés 60 Hz, nagyon szépen, simán használható, jó a görgetés, jók az animációk, folytonos az egész. Jók a színek, éles a képe, remek darab, nagyon jó használni. Van mindig bekapcsolt kijelző funkciója is, ami intelligensen működik, feleslegesen nem megy, például, hogyha azt érzi, hogy hosszú ujjú ruhában vagy. A szenzorok terén a Xiaomi kiemelte, hogy idén 16%-kal pontosabb a pulzusmérő szenzor, valamint pontosabb alvásfigyelő szenzor került bele. A pulzuson kívül mér még stressz szintet, véroxigén szintet, valamint az említett alvásfigyelés is rajta van a listán, ezeket tudja. Nyilván ezek pontosságát nem tudom tesztelni, hiszek a gyártónak, hobbi szinten vélhetően megfelelőek a mért adatok. Az alvás az, amit azért tudok csekkolni, legalábbis az alvás hosszát, az elalvást, valamint az ébredést azt jól kezeli, az éjszakai megébredést is jól mutatja, szóval hát ennyi pénzért én egy rossz szót nem szólok a szenzoros képességekre. Nézzük az összekapcsolhatóságot. Legyen az iOS vagy Android, mindegyikkel megy a Mi Fitness app segítségével. A párosítás pofon egyszerű, csak elindítod a Mi Fitness appot, készülék hozzáadása gombra nyomsz, és már meg is találja, csak le kell okézni a párosítást, majd végül számtalan engedélyt el kell fogadni, és használatba is vehető. Egyszerű, mint a fajék. A Mi Fitness appban lehet kezelni a karperecet, az összes funkció, mérés, edzések, valamint beállítások innen érhetők el. Az app 4 részre van bontva: egészség, edzés, készülék és profil. Az egészség résznél van minden egészséggel kapcsolatos mérés, az aktivitásaid vagy a pulzus, stressz, véroxigén szint, vagy akár az alváskövetés, de nyilván hölgyeknek cikluskövetés is van. Ha valamelyikre belekattintunk, részletesebb adatokkal is szolgál. Az edzésfülön a korábbi edzéseinket látjuk, a kültéri mozgásokat térképre is rakja, és rengeteg további adattal is szolgál. Az edzésfülön egyébként edzéseket is lehet indítani, futás, gyaloglást, bicélyozást vagy futópados edzést. A készülék menüpontban magát a karperecet látjuk, innen lehet a számlapokat letölteni, vagy az eszköz beállításait is módosítani, például az értesítéseket, vagy itt lehet méréseket állandóra állítani vagy kikapcsolni.
az alkalmazásokat kezelni, valamint a widgetek sorrendjét változtatni, a rezgéseket kezelni, vagy akár frissíteni a rendszerét. A profil menüpont pedig a felhasználói profilod, itt igazából még pár személyes vagy appbeállítás érhető el. Ennyi az egész, nagyon egyszerű használni, lényegre törő és intuitív, informatív. Mutatom a karperec használatát, hogyha a kezdőképernyőn felfelé suhintunk, akkor az alkalmazásokat érjük el, ha bármit elindítunk itt, egy balról jobbra suhintással lehet egy lépéssel visszalépni. Ha a főképernyőn jobbra vagy balra suhintunk, akkor a widgetek között tudunk váltogatni, ha pedig fentről lefelé suhintunk, az értesítéseket láthatjuk. Itt minden megjelenik, amit a Mi Fitness értesítések fülén beállítottunk neki. Láthatjuk a hívásokat is, illetve az üzeneteket is, de az emojikat nem jeleníti meg, valamint reagálni sem lehet ezekre, csak nyugtázni, hogy jött egy értesítés. Edzéseket az edzésfülön tudunk kezdeni, több mint 150 féle sportot tud nyomon követni, bár nyilván itt a kalóriaégetés és a pulzus az, amit mér. Az általánosabb sportok, mint például egy futás, bicajozás vagy úszás, az további plusz mérésekkel és funkciókkal rendelkezik. Beépített GPS-e nincsen, így hogyha szabadtéri sportokhoz erre szükséged van, a telefonodat magaddal kell vinned, hogyha szeretnéd, hogy a lokáció is követve legyen. A méréseket nem csak az applikációban, hanem az órán is meg tudjuk egyébként nézni, látjuk ugyanúgy az edzéseket, a pulzust, a stressz szintet, véroxigén szintet és az alvást is, hogyha akarjuk. Az egész nagyon fluid, nagyon sima, tényleg semmi akadás, villámgyors, nagyon jó a használati élménye. Az előtthöz képest, ami még változás, hogy egy jó 20%-kal nagyobb lett az aksi, ami jótékony hatással van az üzemidőre. A Xiaomi azt állítja, hogy laza használattal 21 napot megy el egy töltéssel, viszont én mindig azt mondom, hogy ha már monitorozni akarjuk a testünket, akkor legyen mindig minden funkció bekapcsolva, folyamatos mérésen. Én így használom mindig, sőt az Always On Display is be van kapcsolva, így körülbelül 13-14%-ot merült egy nap alatt, ami körülbelül egy hetes üzemidőt ad így, ami szerintem kiemelkedően jó érték. A töltése is gyors, teljesen lemerült órát 1 óra alatt tölti fel. Nos, nézzük az összegzést. A Band 8-hoz képest üzemidőben, valamint kijelzőben fejlődött érezhetően, illetve ugye a gyártó elmondása alapján a szenzorok pontosságában. Mindazonáltal, hogyha sima Band 8-al elégedett vagy, szerintem ezek miatt nem feltétlenül éri meg váltani, viszont a Band 7-hez képest itt már azért minden téren ez sokkal jobb kialakításban, kijelzőben is elég nagy a különbség. Onnan már simán azt mondom, hogy megéri, és az ára is nagyon barátságos. 20 000 forintot simán megér ez a karperec. Eddig is a Smart Band volt az alapdarab, és továbbra is így van szerintem. Ez egy bevált, ez egy tuti jó, ez egy jó szívvel ajánlott termék bárkinek, aki hobbi felhasználásra keres egy funkciógazdag, mégis kedvező áru aktivitásmérő karperecet. Ti mit gondoltok róla? Használtok valamilyen aktivitásmérőt? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést nagyon szépen köszönöm, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok és iratkozzatok fel, hogyha érdekelnek még hasonló tech tartalmak. Köszönöm szépen még egyszer, legyen szép a napotok, sziasztok!